A Kossuth Lajos Általános Iskolában május utolsó hetében második alkalommal rendezték meg a Színes Hét elnevezésű programot. Ezen a héten minden nap más színbe öltöztek a diákok és az intézmény minden dolgozója. Hétfőn kékben, kedden sárgában, szerdán zöldben, csütörtökön pirosban jelent meg mindenki. Az adott színekből naponta egy-egy betűt alakítottak ki az intézmény nevét. Az utolsó nap a sokszínűség világa volt, mely az iskola mottójává vált. Ezzel a színes megmozdulással céljuk az összefogás, az összetartozás erősítése volt. Sokféle gyermek jár ebbe az iskolába, a tehetségestől a felzárkóztatásra szorulóig. A pedagógusok feladata minden gyermek felkarolása, segítése, hiszen minden kisgyerek egyforma, egy az útjuk. A kisfilmmel szeretnék iskolájukat megmutatni, vonzóvá tenni mindenki számára. A filmet Jóvér Zoltán és Sipos József készítette.